Hello. Hello, everybody. Can you hear me? Здравствуйте все, слышно ли меня? Mindenkinek. Hallottok jól? Yes. Yes, yes, Gabi. Hello, Gabi. Good. Hello, Michal. Yeah, that's all. They all say good. Yeah, today we are going to talk about the ancient Chinese meditation. Сегодня будем говорить Ősi kínai meditációkról fogunk beszélgetni. I'm sure a lot of people are interested in this kind of ancient method. Biztos vagyok abban, hogy nagyon sok mindenkit érdekelnek ezek az ősi módszerek. As we know, in almost everywhere in the ancient time, they believed in their own God. Azt is tudjuk, hogy az ősi időkben majdnem mindenütt a saját isteneikben hittek az emberek. I just read a lot of these kind of materials. It seems there are, for me, the summary is, there are two kinds of God. Nagyon sok ilyen anyagot olvastam, és összefoglalva arra jutottam, hogy kétféle Isten van. One kind of God, they just came from another planet, from another world. És az egyik fajta istenek másik bolygóról érkeztek, másik világból. And another kind is human being who meditated and or had done something and becomes a God. És a másik fajta istenek pedig emberi lények, akik meditáltak, vagy végeztek valami nagyon nagyot, és istenné váltak. So, for example, like in the Buddhism, Shakyamuni, who is a human being, and meditated and found the Buddhism, and he was reincarnation of Buddha. Also, Buddha, we also can translate in the word in the God. Például a buddhizmusban Shakyamuni is egy emberi lény volt, aki meditált, és gyakorlatilag megvilágosodott, és buddhává vált, tehát halhatatlanná vált. Ez is az Isten egyik megfelelője, ez a szó. Or just say, even somebody who was the human being, but he just told people, he came from another world. De mondhatjuk azt is, hogy egy emberi lény, aki azt megmondja az embereknek, hogy ő egy másik világból érkezett. Yeah. Until now, all these things somewhere there, and scientists even have no idea what it is, a dark world, dark energy, dark materials. That means we cannot use our modern technology to prove it. И на текущий момент ученые, например, да, еще не знают до конца. Sötét energiának, sötét világnak, sötét anyagnak nevezett valami, amit nem tudunk igazán pontosan bebizonyítani, hogy micsoda. Even now, there are so many materials about the alien, which from different planet. И есть огромное количество. Nagyon sok anyag létezik a másik világban, bolygóról érkezett anyagokról. One side believe this is the truth. Another side, I'm sure why people keep this in the secret, because we are afraid. We are afraid of them. Egyik oldalról sok ember azt gondolja, hogy ez így igaz, hogy az idegenek léteznek,
A másik oldalon pedig ugye eléggé titkosak ezek az anyagok, mert hogy félünk ettől a témától. This kind of aliens appeared in many articles, videos, etc. Подобные пришельцы. Fajta idegenek nagyon sok anyagban megjelennek, cikkekben, videókban, stb. Yeah, we just less in this way. We believe there are aliens from other planet and came to the Earth. То есть мы верим, что есть пришельцы. Jelentsük ki azt, hogy hiszünk abban, hogy léteznek alienek, idegenek, akik másik világból jöttek a Földre. Even they take UFO came to the Earth, but we know on the Earth, anyway, they are still with a physical body. И даже если megérkeztek a Földre, megértek a Földön, és látjuk, hogy ők is fizikai testben vannak. And if their UFO still is the material substance stuff, okay, and that means they can die, they can be destroyed by human beings. А если у них есть, во-первых, és ha fizikai testük van, és az úgynevezett az űrhajójuk, az UFO is fizikai anyagból van, akkor ő azt jelenti, hogy el is pusztíthatóak. Tehát az emberiség el tudja őket pusztítani. There are some materials from Americans 51 area, and it said there are aliens, there are UFO, and they can tell human being their high levels technology. Léteznek olyan anyagok az amerikaiaknál az 51-es körzetről, amelyek az UFO-król szólnak, és arról, hogy milyen magas szintű technológiával rendelkeznek. We're sure they have higher technology because they can quickly come to the Earth. Мы уверены, что у них более... Tudjuk, hogy magasabb technológiával rendelkeznek, mint mi, mert nagyon gyorsan ideérnek a Földre. They are material substance stuff. Но в любом случае... De ennek ellenére ők is anyagból vannak, és anyagi dolgaik vannak. In ancient China, there are a lot of materials about how to become immortal. Az ősi Kínában nagyon sok anyag van azzal kapcsolatban, hogy hogyan válhatunk halhatatlanná. Can you repeat, please, the last phrase? How to become immortal. В Древнем Китае существовало множество материалов. Az utolsó mondat, hogy lehet válhatunk halhatatlanná. In ancient Chinese culture also similar, like in the world, everywhere is similar. One kind of God, a higher spirit, they came from another world. Az ősi Kínában is hasonlóan vélekednek, mint a világ legnagyobb részén, hogy az egyik fajta, úgymond istenek, másik világokból érkeztek ide. Or in general, we can say, human being lives on the earth, this kind of world. And there are other worlds, also lives other beings, even higher beings. Így azt is mondhatjuk, hogy ugye az emberi lények a Földön élnek, tehát ez egyfajta világ, és másik fajta világban pedig másfajta lények élnek, létezők. It is much easier for us to understand in this way. There are higher world, we can call it heaven, or like in Taoism believes, higher world. And there are lower world, there are human being world. És ugye más világokban sokkal fejlettebb technológia is létezik. És könnyebb úgy nevezni, hogy magasabb rendű világok, meg alacsonyabb rendű világok. És a magasabb rendű világokat nevezhetjük mennyországnak, az alacsonyabb rendű világokat pedig nevezhetjük pokolnak. Tehát a taoizmusban is így nevezik. About higher world. Why we call it higher world? Because their abilities higher than human beings. For example, they can control rains, lightnings, the wind, the nature,
És a magasabb világokat miért nevezzük magasabb világoknak? Mert az ott élő lényeknek magasabbak, erősebb, jobbak a képességeik. Például irányítani tudják az időjárást, a villámlást, az esőt, természetet. For them, it is very easy to control human beings, to destroy human beings. Számukra nagyon könnyű az emberi lények fölötti ellenőrzés gyakorlása is, és el is tudják pusztítani. One is they are kind to human beings, they help human beings, they take care of human beings. És a magasabb rendű szellemek, vagy lelk létezők közös kétféle van. Az egyik az úgymond kedves az emberekhez, segíti az embereket. There are also higher spirit who are more certainly powerful, but they kill people. És vannak olyan létezők is, akik sokkal nagyobb erővel rendelkeznek, de ők elpusztítják az embereket. Brazil, everywhere, Europe, the same. There are good higher spirits, there are bad higher spirit. Csak Kínában gondolják így, Európában, Brazíliában, nagyon sok országban is gondolják, hogy vannak jó, magasabb rendű létezők, és rossz indulatú, magasabb rendű létezők is. And also there are a lot of this kind of stories. Human being had the abilities to communicate with higher spirit, with lower spirit. És ezekben a történetekben általában az emberi lények képesek kommunikálni a magasabb lényekkel és az alacsonyabb rendű lényekkel is. When the people had the connection with higher spirit and with the lower spirit, and then this gave the idea to human being what human beings should do to develop themselves. És ahogy az emberi lények kapcsolatban léptek a magasabb rendű lényekkel, az alacsonyabb rendű lényekkel is, ez adta az ötletet az embereknek, hogy meg kell keresni, hogy hogyan tudnak fejlődni, magasabb szintűvé válni. As we know, the religions like Christian and Tao, Buddha, etc., Indian, this only a few thousand years. Мы знаем, что a vallások, például a kereszténység, a buddhizmus, a taoizmus csak pár ezer éves. Before this, human beings all everywhere believed there are higher spirit. До возникновения этих Ezelőtt, a vallások előtt az emberiség, az emberi lények abban hittek, hogy vannak magas szellemek, magas lelkek, magas szintűek. At that moment, there were a kind of system. It's called in Chinese "xian," and here we call it immortal. We translate into immortal. И до возникновения. Kínában ugye hosszú idővel ezelőtt megjelent a taoizmus, és létrejött egy olyan rendszer, aminek hallottuk a kínai nevét is, és a halhatatlanok. Regular people, mortal. They cannot live so long. They will die. Почему мы используем? Azért, mert itt a világban az emberek ugye halandók, után meghalnak. And another kind of beings, human beings, they became immortals. And then they can live much longer time. And even they didn't die. А другого рода Másik fajta emberi vonalon pedig ők halhatatlanná váltak, akik sokkal tovább éltek, és nem haltak meg. For example, in China, in Chinese culture, Pengzu, who lived 800 years. Például Kínában ismert a bemutatott Mengzu nevezetű, ő csak 800 évig élt. 800 years. A képet is látszik, hogy mennyire öreg volt, 800 éves.
Guangchengzi, who was the teacher of emperor, and Guangchengzi lived more than 1,200 years old. А Guangchengzi был Guangchengzit látjuk, aki császár tanítója volt, ő 1200 évig élt. At that time, as we know, the emperors always had this idea how to live longer. Abban az időben az uralkodók, a császárok mindig foglalkoztak ezzel a témával, hogy hogy lehetne hosszabb ideig élni. And then later, this system became more popular. Yeah, at that time became more popular. There are more people meditated and practiced, and a kind of taoism formed. És mikor ez az irányzat később sokkal népszerűbb lett, sokkal több ember kezdett meditálni, gyakorolni, akkor egyfajta izmus jött létre, akkor nevezték egy taoizmusnak. At that time, there are a few very famous practitioners. So most famous, there are 8. It's called 8 immortals in Taoism. Abban az időben volt néhány nagyon híres gyakorló, 8-an voltak, ők voltak a 8 halhatatlan. Okay, so regular people we know, we don't need to talk. They live most less than 100 years and then die. Az átlag emberekről ugye nem is kell mondanunk, hogy kevesebb, mint 100 évig élnek általában, és aztán meghalnak. But how about the immortals? Why we call it immortals? Why they call themselves immortals? És mi a helyzet a halhatatlanokkal? Miért hívjuk őket halhatatlannak, és miért hívják ők saját magukat halhatatlanoknak? Yeah, what they can do. Что они могут делать? Mire képesek, mit tudnak csinálni? This kind of system have a lot of, like the materials, informations, knowledges. They give later generations this kind of meditation system. Ezekben a rendszerekben nagyon sok anyag megtalálható, tudás, amit aztán a későbbi generációknak átadnak. In China, there was a great professor who researched the whole life about this kind of materials. So he just gives this kind of material. It's called Xianxue, immortals theory, immortals knowledge. Kínában volt egy tudós, aki egész életében ezeket az anyagokat kutatta és vizsgálta, és ő elnevezte ezt a kínai nevét nem tudom, tehát ez a halhatatlanok tudás. This is a system which human being to meditate and then to become an immortal. Ez egy olyan rendszer, ami megmutatja az embereknek, hogy hogyan meditáljanak, és hogy aztán hogyan tudnak halhatatlanná válni. Or meditated, you can live much longer, like Pengzu, Guangchengzi, a few hundred, even more than 1,000 years. Vagy pedig meditálni, és sokkal hosszabb ideig élni, mint ezek a halhatatlanok, akár több 100 évig, akár több mint 800 évig. At that time, what method did they find? И какой же метод они в то время обнаружили? És abban az időben milyen módszert találtak ők ki? The materials, the ancient books, or just the memories. There were two ways. Исходя из материалов и из древних Az ősi книг, könyvek anyagai szerint és az anyagok szerint 2 módszer van erre. One is like internal way, which with the meditation. With meditation, the whole system, and then your body changes, you can become immortal. Az egyik módszer, ez a belső mód, ez a meditáció, amikor sok ideig meditálsz, és megváltozik a tested, és halhatatlanná válhatsz. Another is called
external way, which to use lead and mercury to refine them to get pure. Take this pure, it will make your physical body not die. A másik módszer a külső út, amikor bizonyos anyagokat átalakítunk, kintítjük őket, és létrehozzuk ezt a bizonyos aranypirulát, és ezt, hogyha az ember használja, akkor halhatatlanná válik. Yeah, this, it seems like Lao Tzu was the leader. He had a staff, and inside refine this kind of pills for immortal. Ennek az irányzatnak ugye Lao Tzu volt a vezetője. Neki rendelkezésre álltak ezek az anyagok, amiket átalakított, és a halhatatlanság piruláját létrehozta. Take this pill, then he can become immortal. És hogyha valaki beveszi ezt a pirulát, akkor halhatatlanná válhat. This kind of technology, maybe, yeah. Also, like Lao Tzu, who knows exactly how to make it, and other people who cannot make it. And the lead, as we know, mercury is a heavy metal. When people use it, it can kill them. И Lao Tzu обладал определенным... Lao Tzu tisztában van azzal, hogy milyen anyagokból kell létrehozni. A többi ember nem tudja ennek a receptjét, és olyan anyagokból készül, mint például az ólom, ami nehéz fém és mérgező az ember számára. Use his staff to refine these golden pills, and these golden pills is not so many, so he can give some people who are near immortals, and then let them to take, they can quickly become immortal. Rendelkezett ezekkel az anyagokkal, és létrehozta többször is az aranypirulát, de nem volt belőle sok, csak nagyon kevés. Így hát azoknak adott belőle, akik közel jártak már a halhatatlanság gyakorlásban, és így segített nekik gyorsan. There are some researchers try to figure out exactly the technology, but nobody knows exactly how to realize it. És a mai napig folynak kutatások ezzel kapcsolatban, hogy hogyan lehet létrehozni ezt a bizonyos aranypirulát, de senki nem tudja, hogy hogyan kell ezt megcsinálni. Another way, the internal meditation, also you gather more energy, concentrate, refined. Also, you can get done of these golden pills inside. A másik mód a belső út, amikor meditál az ember, és egyre több energiát fölvesz, ezeket koncentrálja egy pontba, átalakítja, és létrejön az aranypirula belül. This method is no risk. So now, in any dynasty, a lot of people tried this method and get a lot of experience. És ez a módszer nem veszélyes, mint az ólom és a másik anyagnak az átalakítása. Ez a belső út. Itt egy nagyon sok ember megpróbálta ezt gyakorolni különböző dinasztiákban. We are developing ourselves. It's called internal method. Ez a rendszer, ahol fejlesztjük magunkat, ezt úgy nevezzük, hogy a belső módszer. So this method, after many generations, 1,000 years, people's practitioners' experience already, there are so beautiful, great materials. И уже на протяжении тысячи лет gyakorolnak, nagyon szép anyagok léteznek. Jó és szép anyagok léteznek. This is the system how human beings to change themselves to become
Эта система to become immortal. Эта Ez egy olyan система rendszer, ami segíti az embert abban, megmutatja azt az utat, hogy hogyan tudja az emberi lény saját magát halhatatlanná alakítani. When we research this kind of system, we found, this kind of system, one secret is, what do they mean immortal? What do they mean life? És amikor ezt a rendszert kutatjuk, akkor megállapítottuk, hogy az egyik fontos kérdés, hogy mit értenek a halhatatlanság alatt, és mit értenek az élet alatt. Like, for example, immortals. The most famous, like Liu Dongbin, that master, Liu Dongbin. Например, вот этот A híres halhatatlanok, ez a Liu Dongbin mester, az egyik. És létezik egy könyv is az ő tanításaival, hogy hogyan kell meditálni, hogy halhatatlanná váljunk. People always have this question. Okay, what you say Liu Dongbin become immortal, where is he now? И у людей, конечно, всегда Az возникает. embereknek mindig megvan ez a kérdés, hogy oké, azt mondjátok, hogy halhatatlanná vált, akkor hol van most? These 8 immortals, where are they now? És ez a 8 halhatatlan, hol vannak ők most? Okay, about Pengzhu 800 years, Guangzhou 1200 years. Okay, they died. But how about these immortals? Where are they now? Да, вот те, A Pengzsu, aki 800 évig élt, és a másik mester, aki 1200 évig élt, ők meghaltak. De hol van a 8 halhatatlan? If they are still alive, so do they connect with human being? Do they still take care of human being? És hogyha még mindig élnek, akkor kapcsolatba lépnek az emberekkel? Törődnek, segítik az embereket? Törődnek az emberekkel? And what kind of ability do they have? És milyen fajta képességeik vannak? Yeah, about immortals, there are a few kind of immortals according their abilities divided into a few examples, a few levels. Что касается Néhány fajta, tehát többféle halhatatlan van, a képességeik szerint különböző szintek vannak sorolva, besorolva. Yeah, first called human being, human immortals, human immortals. Az első szinten vannak az emberi halhatatlanok. This kind of immortal, yeah, first, they never get sick. Second, they never die. такие бессмертные? És ezek a fajta halhatatlanok soha nem lesznek betegek, és soha nem halnak meg. They can take qi only, they don't need to take food. И они могут Képesek принимать. csak itt felvenni, nincs szükség élelmiszerre. They can show as a human being and then they can disappear suddenly. Они могут Meg tudnak проявляться. mutatkozni emberi lényként, és hirtelen el is tudnak tűnni. Okay. Now, let's discuss these kind of abilities. Давайте Akkor most beszéljük meg ezeket a fajta képességeket. First, do they still have physical body? Az első kérdés. Van még mindig fizikai testük? Rendelkeznek fizikai testtel? How do you think? Do they still have physical body? Mit gondoltak? Van még fizikai testük? Here, they can have physical body. Да, они Lehet, могут. igen, lehet fizikai test. But their mind already can control can change body into qi and change qi into body.
De az ő elméjük már képes irányítani azt, hogy a testük átalakulhasson csívé, ha arra van szükség, és a csívből pedig visszaalakuljon fizikai testé. To control the procedure. Let the body separate and change into qi. In another place, gather them together. Return back to physical body. Tehát nekik már megvan az a képességük, hogy kontrollálják ezt a folyamatot, hogy irányítsák ezt a folyamatot, hogy a test úgymond szétszóródik, csívé, szétválik, csívé alakul, és egy másik helyen valahol ismét összeáll fizikai testé. Yeah, so this is one kind of result. They can control the physical body. They know how to change physical body into waves or energy. How to retain energy into body. Tehát ez az egyik fajta képesség, hogy kontrollálják azt, hogy a fizikai test át tud alakulni hullámokká, rezgésé, és aztán újra vissza tud alakulni fizikai testé. Ők irányítják. They have the abilities to change material into qi, to change qi into body. Megvan ez a képességük, hogy az anyagot csívé alakítsák, a qi pedig fizikai anyaggá, testé. Or we can say, in another word, they can change substance into light because they are the energy like light. And then they can change the light into body. Change body into light, change light into body. Другими словами, Más субстанцию. szavakkal azt is mondhatjuk, hogy az anyagot fényé tudják alakítani, a fényt visszaalakítani anyaggá. Tehát a testet fény és a fényt testé. They can change body into light, but cannot return back. Если их уровень не Ha nem столь olyan высок, magas szinten állnak, akkor a testet át tudják alakítani fényé, de nem tudnak visszaformálódni, visszaalakulni. In the recent history of Buddhism, one monk is less than 100 years ago. One monk just changed his body into light and disappeared. и есть в буддизме одна Most nem túl rég történetében is volt egy szerzetes, aki fényé változtatta, átalakított át test. совсем недавно, меньше 100 лет назад, этот монах преобразовал свое Kevesebb mint тело. 100 évvel ezelőtt történt ez, hogy átalakított a testét fényé. The first Buddhism Association's president, Xuyun, old monk of Xuyun, his student. И это был студент, Az első a buddhista szövetség elnökének, a Hszü Linnek a tanítványa volt ő. I met Xuyun's the last student. Yeah, so this monk who changed his body into light is his elder brother. No, И я Találkoztam a mesternek az utolsó tanítványával, és az ő legidősebb bátyja volt az, aki véghez vitte ezt a változtatást. You also probably read some materials like the Tibetan monks. Yeah, some monks, they just meditate and then you see a red light or some golden light, different colors light, and then their body disappeared. Olvastatok már olyan történeteket, ahol azokról a szerzetesekről van szó, akik hosszasan meditáltak, és egyszer csak piros fény, vagy aranyszínű fény, színes fények jelentek meg körülöttük, és eltűntek. So immortals have these abilities, change their physical body into light. И у всех Minden бессмертных halhatatlannak megvan ez a képesség, hogy a fizikai testüket át tudják alakítani. They can change light into body. более Magas высоко. szinten vissza is tudnak változni, tehát vissza tudják a fényből alakítani magukat fizikai testé. From Shaolin Monastery. So there were
stories or some information about them, because when they left, not only in one place, their students saw them. It seemed like same time he appears in different places. És a Shaolini kolostorból, Johnson Fu és Daóról is vannak ilyen történetek, hogy távoztak, utána újra látták a tanítványaik őket, és egyszerre több helyen is. Certainly, there is no clock. It can be only when he got these abilities, becomes a human body with this body and talk with students, and then suddenly disappear, appear in another place to talk with students. So it's like simultaneously. Ez úgy történik, hogy miután meglett ez a képességük, akkor képesek voltak ugye fizikai testet felölteni, és beszélni a tanítványokkal, aztán átalakulni, és másik helyen ismét egymás után fizikai testet ölteni, és úgy tűnt, mintha egyszerre történne. If your abilities continue to grow, you can live as you want, like the earth, can stay in the earth. Это называется человеческий бессмертный. Tovább fejleszti az ember a képességeit, akkor képesekké válunk arra, hogy ők az emberi halhatatlanok, és képesekké válunk arra, hogy olyan hosszú ideig éljünk, ameddig akarunk, akár együtt a Földdel, ameddig a Föld. In the ancient, immortal theories, knowledges, is somehow similar like in Tibetan Shambhala. Like this world, they live in the earth, inside the earth. И мне кажется, что hasonlóak, ahogy a tibeti történet Shambhala, amik élhetnek a Földön belül, a Föld középpontjában. They can live forever, and they also can, mostly they keep their physical body. Они могут жить örökké, és legtöbbször meg tudják tartani a fizikai testüket. But their physical body can pass through the earth, can go through the inside the water. És a fizikai testük képes áthatolni a Földön, és áthatolni a vízen. And especially they don't worry, they don't feel they will not die inside the water. They also will not die in fire. És nem halnak meg földben sem, a vízben sem, és a tűzben sem halnak meg. Yeah, like these 8 immortals. In the water, they can just stand on the water. Mint ez a 8 halhatatlan, ők is ott tudnak maradni a vízben. Vízen. If their body will not die in the water, it seems maybe they don't need to breathe. If their body still exists in fire, maybe their body is not material stuff. És ha az nem halnak meg a vízben, akkor lehet, hogy nem kell lélegezniük sem. Ha a tűz nem éget el őket, akkor lehet, hogy is anyagból van. Да, нематериально. Or they use their mind, change their body into some kind of materials. We don't know, metal or not metal, looks like body, but it's different. Vagy pedig az embereket használják arra, hogy átalakítsák a testüket valamilyen más anyaggá. Nem tudjuk pontosan mi fémmé, vagy valami mássá, de egy másik anyaggá. This kind of immortal, they also can change the body. Yes, their body can from one change in two, or their body can change figure.
И подобные бессмертные És могут ezek a менять. halhatatlanok meg tudják változtatni a testet, meg tudják változtatni a formáját is. With these kind of abilities, we can definitely imagine the mind can control the body, change the body. This is why the body always can be changed into different forms. És ezekkel a képességekkel az elme már képes uralni a testet. És ezért van az, hogy különböző alakokká, formává tudnak alakulni a test, amivé csak akar. When they use their mind to change the body, other people looks they are different person. But inside, for himself, he's still himself. Когда они És используют amikor használják az elméjüket arra, hogy átalakítják a testet, akkor a többi ember más formában látja őket. De belül ők ugyanazok maradnak. Yeah, the mind is very powerful. You imagine, you can send this image to somebody, somebody will see you are one person, but you know you are yourself. Elme nagyon erős tud lenni, és hogy az elme elég erős, akkor egy olyan képet tud küldeni másik embernek, hogy ő más formában lát, de közben te magad tudod azt, hogy te vagy az tovább. Sky immortals or universe immortals. Következő szintű halhatatlanokat égi halhatatlanoknak nevezik, vagy az univerzum halhatatlanjainak. Their level much higher. They can travel in the whole universe. Az észintjük sokkal magasabb, ők az egész univerzumban tudnak utazni. They can suddenly from the earth disappear. We don't know where they fly away. Они внезапно могут Éppen el исчезнуть. tudnak tűnni a földről, elrepülnek, és nem tudjuk, hogy hová tűntek, hová repültek. Don't imagine. I'm sure they didn't fly to Mars. Я уверен, что они... Gondoljátok, ezt biztos vagyok, hogy nem a Marsra repültek. Because when you get this universal or sky level immortals, you have abilities to go to another world, like heaven, like bliss, like the medical Buddha world, or some other higher world. Потому что когда вы получаете Mert способность, amikor megvan már ez a képesség, akkor az ember bármelyik világban, a nyországba is, a bliss állapotába is, a gyógyító Buddha világában. There is a god, it's called Yuhuang Dadi, the god, who the chairman, who is the president of that world. A kínaiak úgy gondolják, a kínai kultúrában, hogy az Istenek világában is van egyfajta főnöke, egy elnöke is a és amikor eléred ezt a szintet, akkor el tud repülni ebbe a világba. Okay, so this tell us, from the immortals' knowledge, their experience, it seems the world have different kind of, we can use mathematics, different kind of dimensions. És a halhatatlanok tudásából és tapasztalataiból arra juthatunk, hogy különböző fajta dimenziók vannak. Tehát másféle. Our mind can understand it. Megérteni, hogy mik is ehhez egy másfajta módszer kell, segíti az elménket, hogy megértse. So the scientists use different dimensions to describe the world. For example, now the string theory to use 11 dimensions to describe the whole universe. És a tudósok is különböző szavakat használnak, hogy leírják a világot, és most 11 dimenziót írnak le, leírják ezt a világot. Human being live in the 3.5 dimensions. És az emberi lények 3,5-ös dimenzióban élnek.
Because the time, why we call it half dimension, because the time we only have one direction. We cannot return back one direction. És hogy miért van ilyen? One direction, this is half, not two direction. И, то есть одно направление, это как... Azért van egy úgynevezett fél, és félből, mert az idő nálunk egy irány. Nincs visszatérés. Nem tudunk visszatérni. Yeah. Higher dimension means higher levels of life. Magasabb dimenziók azt jelenti, hogy tehát magasabb szintű életet jelent. In different dimensions live different kind of levels of beings, lives. És a különböző dimenziókban különböző életformák élnek. And these different kind of dimensions is not from here to another far place. They can mix each other in the same, together. És ezek a különböző dimenziók nem messze van, hanem egyfajta keveredés van, egymás mellett vannak közvetlenül. Itt és most egyszerre jelen van több. As we know, in Christian, in this religion, just not dimension, just use another kind of language to describe it. Yeah, there are hell, there are heaven. Például a kereszténységben nem dimenzióknak nevezik ezeket a helyeket, más szavak, más nyelvterületet használnak. Van mennyország és van pokol. The lower world is hell, and there the life level low. Az alsó világot pokolnak nevezik, és az életi High level of world, like heaven, for example, there lives happy life, higher level life. És a magasabb szintű világban, a mennyországban például sokkal magasabb szintű boldog életet élnek. This is natural way. This is not mathematics. It's not dimension. That dimension is a mathematics. Try to let people to understand. This is directly vision. Ez a természetes mód, ez nem matematika. Itt nincsenek dimenziók, itt igazából ez az abszolút természetes megértése ennek a dolognak, a látvány. With the meditation, a lot of practitioners who receive the third eye. Через медитации множество Meditáció közben sok gyakorló, akik megkapják a harmadik szemmel képességét, Which describe different kind of world. И вот почему есть emiatt van az, hogy sok könyv született arról, amik különböző világoként írják le. Different world, not in the modern way dimensions, but described in that way it looks like a story. эти книги Ezekben a описывают könyvekben nem a modern módszert használják, tehát nem dimenzióként írnak róluk, hanem különböző történeteket mesélnek róluk. For us, in general, easy to feel it. Even some people had this experience. И в целом нам легко это почувствовать. Számunkra nagyon könnyű megérezni, hogy tényleg elég sok embernek megvan ez a tapasztalata. During the clinical days or emergency days, you soul left the body, and the body, where the body is not this world. Tehát megtörténik az, hogy klinikai halálállapotában, vagy valamiféle baleset közben a lélek elhagyja a testet, és akkor hol van a test, hol a lélek? Nem ebben a világban. With third eye can see it's like two worlds. Human being, body here, and soul there. It's also like one world. És harmadik szemmel látható, hogy
A test az itt van, az emberi lénynek a teste az itt van, a lélek pedig egy másik világban van. Tehát két egymás melletti világban. Yeah, I had that kind of experience. So there, body there, I tell the soul, come on, go inside your body. So now, I don't like my body. Volt már ilyen tapasztalatom, hogy a lélek az egyik helyen volt, a test pedig a másikon. És mondtam neki, hogy na gyerünk, lépj a testedbe. És azt mondta, hogy nem szeretem a testem. Because the body damaged. Mert a test megtérült. Yeah, especially after accident. Особенно после аварии. Baleset után Okay. lehet ilyen. The body is three-dimensional world. How about the soul? What dimensions world for the soul? Итак, наше тело Számunkra a test háromdimenziós, de mi a helyzet a lélekkel? A lélek is háromdimenziós? For me, the same. This is one world. This is another world. What's the difference? Only our vision is different. Yeah? Для меня это все выглядит как... Számomra az én látásommal egyformák. Ez is egy világ, meg az is egy világ. Csak a látásmódom különbözik. They are living in different frequencies. It's like different kind of frequency of signals. They don't disturb each other. И душа также живет, как будто... Lélek is egy világban él, csak a frekvencia, a rezgés más. A különböző jelek együtt jelen vannak, és nem zavarják egymást. Definitely, the frequency changes. És amikor az egyik életforma átjut egyik világból, dimenzióból a másikba, amikor a rezgés egyértelműen megváltozik. Ugye látunk magas világokat is. For example, I do see higher world, and see where it is. For example, én is látok magas világokat. So everybody stands on the cloud. They can fly on cloud. Látok magasabb világokat is, ahol mindenki a felhőkön áll, meg lépdel. Tehát a felhőkön vannak. Őket tündérek. Yeah, this is from higher world. They're imperial's daughters. They're like fairies. Tehát ez egy magasabb világból az uralkodó lányai, olyanok, mint a tündérek. Yeah, just fly with body, fly. The body can in the space fly. И тело в пространстве. A test tud repülni. But certainly regular eye cannot see this. Third eye can see this. Természetesen a normál szemünk ezt nem látja, ez csak a harmadik szem képes látni. Yeah, different world, it's like there is a boundary. Различные миры, и как будто существует некая граница. Különböző világok, különböző határ, tehát különböző határok van. You can transmit from one world into another world. És hogyha a rezgés megváltozik, akkor át tudsz kerülni, át tudsz jutni egyik világból a másikba. Okay. Now let's see. Let's just think all these things together. Most gondoljuk át az összes dolgot együtt. It doesn't matter in this universe if or no, if there is or there is not aliens. If they are still the body, the material body, they came to the earth. We don't need to worry because there are immortals on the earth. They cannot see immortals. They have no way to fight with mortals because in different world, different dimensions. Például ezt a végig gondoljuk, ha Földre jönnek
az idegenek, ezek ilyenek idegenek. Nem kell félnünk, mert a Földön is vannak halhatatlanok is, akik az idegenek, amik testben vannak, addig nem tudnak harcolni, nem tudnak megküzdeni a halhatatlanokkal, de más dimenzióban van. Yeah, this kind of higher spirit, with the meditation they realize higher level, they will definitely take care of us. Ezek a magasabb szinten lévő létezők, létezők megvédenek bennünket. They will definitely protect the earth from other aliens. És azok a halhatatlanok, akik a Földön élnek, egyértelműen meg fogják védeni a Földet más lényektől, az idegenektől. It's not from other aliens. It's not from other planet. It's from ourselves. Az emberiség, az emberi lény problémái nem az idegenektől jön, nem más világokból, hanem saját magunktól származnak a problémák. Low level. With their senses, they have their mind. This mind can be very different. Ugye az emberi lényeknek az érzékszerveik nagyon alacsony szinten működnek. És az elméjük pedig nagyon magas szintre is el tud jutni. Always run after the material stuff. Their abilities to know each other or to feel each other, understand each other without words. This function disappears. És mivel az emberek állandóan az anyagi dolgok után rohannak, ezért azok a képességek, hogy úgy igazán megismerjék egymást, hogy érzékeljék egymást, kapcsolódjanak egymáshoz, ez a képesség eltűnik. So people are lie each other, cheat each other, because they think I'm cheating you, you don't know. Az emberek hazudnak egymásnak, csalnak. Azt gondolják, hogy én becsaplak, de nem tudod úgyse. People will meditate much more, and then that abilities we will regain it to without words to know. Egyszer az emberek sokkal többet fognak meditálni, megváltoznak, és visszatérnek ezek a képességek. És tudni fogjuk szavak nélkül is, hogy mi történik, és milyenek a többiek. Why we say other planets, aliens, they are higher level. Look, their mouth is very small, they don't need to eat food. But their eyes, their head are very big, and they communicate with their heart, their mind. They don't need to talk. És miért mondjuk azt, hogy ezek az idegenek magasabb szintűek, mint az emberek? Ha megnézzük őket, a szájuk sokkal kisebb, úgyhogy látszik, hogy nincs szükségük ételre, viszont a szemük és a fejük, az agyuk sokkal napokonyák, sokkal nagyobb, és tudnak kapcsolódni és kommunikálni a szívükkel és az elméjükkel. És hogyha nem lennének a Földön titkok, az emberek nem titkolóznának és nem csapnak be egymást, akkor sokkal boldogabb és jobb életet élhetnénk. Meditáljatok és fejleszítek magatokat. And then you understand, you will not cheat each other, understand each other. Kérjétek meg az összes barátotokat, hogy meditáljon, és akkor meg fogjátok érteni egymást, és nem fogjátok becsapni egymást. And then we will live in bliss, in heaven. És akkor békében fogunk élni a mennyországban. That's all for today. Thank you. Good night. Már a véget is ért ez a beszélgetés. Köszönöm, jó éjszakát!